Everywhere I look and everywhere I go, I find you. Everywhere I run and everywhere I hide, I find you. I can't escape your love. It's following me. I'm afraid that I won't move on if you never leave. The darkness is dreaming in. There's no way we're saving this. I think that we're going down. Can't escape your love. It's following me. I'm afraid that I won't move on if you never leave. The darkness is giving in. There's no way we're saving this. I think that we're going down. You are my warm place. You are my matchstrike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity, we can live our fantasies. Hello, sziasztok, és szeretettel köszöntök mindenkit. Itt vagyunk egy új játékkal, itt van velem Máté is, az örökös Sziasztok. játszópartner, és most egy új játékkal próbálkozunk meg, ami nem más, mint a fast food szimulátor. Hát benne is van a nevében, ez végül is egy éttermes játékkal már foglalkoztunk, de ez ilyen gyors étterem.
illetve tegnap már próbálkoztunk vele a Mátéval, egész jó amúgy a játék. Ez egy korai hozzáférésű játék, most azt hiszem talán, hogy 30%-kal olcsóbban vettünk meg. Ö, 10 euró volt talán, vagy 11, tehát itt körül. 10,35. 10,35 pontosan, gondoljátok, vegyétek meg, nézzétek a videót, aztán eldöntitek, hogy tetszik-e vagy sem. Nagyon sok hasonlóság van, mint a Kebab Chef között, elég sok hasonlóságot véltünk felfedezni, de a szívünkhöz nőtt, és tényleg egész jó dolgokat lehet vele csinálni. Hát egy kicsit a közepén majd pörgősebb lesz, most előről kezdjük, de hát az elejétől, és akkor ez a tutorial rész is be lesz kapcsolva, aztán eldöntitek, hogy tetszik-e vagy sem. Na hát akkor, ami még nagyon nagy előnye az, hogy online lehet játszani, tehát barátotok együtt tudjátok játszani. Mi szeretnénk majd 4 baráttal, de most jelenleg 2-en vagyunk, de majd a többiek is csatlakoznak, nem a mostani adásba, majd a későbbiekbe. Úgyhogy közben Máté, a hang az rendben van amúgy? Vagy esetleg Kami Hunor itt van? Rendben van. Oké, Én rendben úgy van. hallottam. Na, akkor hozzunk létre egy játékot. Ugye nekünk már van létrehozó, de most egy zsír újat fogunk létrehozni. Akkor azt mondja, hogy akkor mondjuk ezt hagyom 4 játékoson, majd esetleg későbbiekben tudjanak csatlakozni. Hát ezeket mindet bent hagyjuk. Ez a privát váró, ez nem tudom, ez mit jelent ez a privát váró? Az, hogy csak azok tudnak belépni, akiket te hívsz meg. Jó, akkor ezt bekapcsoljuk mindenképpen. Nagyon jó. Akkor azt mondjuk, hogy indítás. És akkor játékos ütközés. Itt be lehet állítanom, hogy ütközzünk-e vagy sem. Mondjuk amikor behordtuk a kaját, akkor voltak gondok, akkor lehet, hogy ezt most én ezt kivenném. Hogy ne ütközzünk. Jó. És Jó, akkor jó. jármű nehézsége normál lesz, és akkor napi időtartam lesz 15 perc. Na és akkor ezt indítjuk, és akkor most kell nekem küldenem neked, úgy tudom, hogy hogy is csináltuk tegnap? Hogy hívtalak meg a játékba? Steamen keresztül. Ja, Steamen keresztül hívtalak meg. Hát akkor meghívjuk Steamen keresztül. Meghívás játékra. Akkor elvileg ment ki neked a meghívó. Igen, miatt el is fogadtam. Jó. Nem tudom, hogy miért nem akar. Meg tudsz hívni újra? Aha. Hát van itt még egy kis... Mert a játékon belül amúgy nem engedi, hogy... Jelszót kér. nem állítottam be jelszót. Nyomj egy eszket. Lehet, hogyha... De várjál, majd itt Menü. barátok meghívása, innen kell, várjál. Igen, már, így csináltuk. onnan. Barátok meghívása, és így, jó, már rájöttem. Na majd most. Igen, ha a játékból belül hívlak meg, akkor elvileg nem kell jelszó. Jó, itt is van. Na hát csak Na, rájövünk itt is itt, hogy kell. Nos, hát itt van Máté, csodaszép. Máté itt van, előttünk. Sziasztok. Na, így néz ki az étterem. Így néz ki a gyors étterem. Na hát kezdjük azzal, hogy ugye el kell neveznünk ezt a csodálatos éttermet. Na azt mondja, lesz akkor a Accept Burger, ahogy volt. Accept. Ja, legyen ez. Jó, akkor adunk neki egy stílust. Hát ez gyönyörű szép, ez a kék, ez jó feltűnő. El is neveztük a csodálatos éttermünket. Na, azt mondja, kapcsoljuk a számítógépet. Amúgy így néz ki, az asztalok meg vannak sorszámozva, ami szerintem nagyon hasznos dolog. Vannak egyes ülőhelyek, illetve kettes ülőhelyek. Akkor van itt egy, ide fogjuk a szemetet kigorni, ide ugye a tálcát fel kell rakni. Vannak ilyen csodálatos festmények is a falon. Kiírások, minden, ami szemszájnak ingere.
No jó, hát akkor így néz ki a konyha, hogy itt van a pult, itt vannak itt van az italautomata, itt vannak a kijelzők, minden, de mindennel meg fogunk majd barátkozni. Na, akkor most meg kell rendeljünk, ugye így néz ki a számítógép, akkor le kell az első rendelést adni, hogy ugye tudjunk valamit készíteni. Ugye fagyasztott marhahúsra szükségünk van, abból átveszünk mondjuk 3 csomaggal, kellene buci, abból veszünk mondjuk, abból csak 2-t lehet, de a másik buciból is lehet szerintem rendelni. Jó, abból is elég 2. Csomagoló papírra szükségünk van, ugye abba fogjuk a szendvicseket, a hamburgereket becsomagolni. Hát egyenlőre legyen 2, kell egy szemetes is, zsák is 1, nagyon jó. Hát elég 1. Jó, ez összesen $339 kerül. Úgyhogy ezt le is adjuk. Jó, és akkor várjuk a szállító járművet, mert az mindjárt jön, az itt hátul fog megérkezni. Ott érkezik. Dudál egyet, amikor megérkezett. Amúgy erre majd a későbbiekben fel fogunk tenni egy alkalmazottat. Jó, kinyitjuk és akkor vihetjük be a... Ugye ezt a hűtőkamrába kell a húst vinni, mert ezt hűteni kell, rá is van amúgy írva, látszik is, hogy hűtést igényel. És most elvileg nem tudunk egymásnak menni, amúgy. Ó, simán átmegyek rajtad, nagyon jó. Hihetetlen, milyen hatékonyak vagyunk. Hát így van. Amúgy jók a hangok a játékban. Amúgy tényleg. Nekem adlak tetszenek. Amúgy Máté beteg, ezt nézzétek el neki, majd esetleg beleköhög a mikrofonba, akkor ez nem azért van, hogy benneteket idegesítsen, hanem azért, mert beteg. Már javuló félbe vagyok. Amúgy miért nem rakod rá? Hoppá, bazd meg. Hát, azt Bocsánat. még... Ja, rá is lehet rakni? Aha, fel lehet úgy izlélni. Mint ahogy a izlébe volt. De ebből már hiányzik egy, azért nem tudom... Aha, rárakni. azért nem tudod, igen, véletlenül kivettem belőle egyet. Ja, akkor értem. Azt hittem, az egerek megcsócsálták. Igen. Itt a szemetes zsák. Próbálunk valami rendszert kitalálni itt a dolgoknak. Ja, itt van még azt mondja, hogy... Az öltöző szekrényt nem mutattam meg. Ja, Júli. tényleg az öltözőket is meg fogjuk mutatni. Na Szalvi, hát ezt ide tesszük. Egyenlőre. És akkor itt el is lehet küldeni a kocsit, be kell zárni az ajtót, és akkor szépen el fog menni. Mindjárt bezárjuk a kocsit. Hiszen minden megvan. Úgy dudál egyet és el is megy. Látjátok? Szevasztok, és 2 dudál elnézést. Na, a következő öltöző szekrény, ami nagyon jó, rajta van az arcképünk, hogy kinek az öltözője. De mondjuk, hogy én csak a sajátot látom, tehát a többi kollégának nem mutatja. Valószínűleg Máté, hogyha ránéz, akkor ő látja, én csak a sajátomat látom. Kinyitom, és akkor itt át tudunk öltözni. Ugye én ezt állítottam be. Első, hát szerintem ez egy tökéletes szett amúgy, de lehet fejet állítani, lehet bőrszint állítani, hajszín, mondjuk új sapka van rajta, de hát nem is nagyon értem, hogy minek a hajszint állítani. Mindegy, a szemszint is lehet állítani, illetve a ruha, egyenruha, szín, sapka, bla bla bla, de olyat nem lehet állítani, úgyhogy sapka ne legyen rajtad. Ja nem, ez a mikrofon, a mikroportot veszi le, na mindegy. Jó lesz. Na, de hát itt mindenki át tud öltözni magának, ahogy szeretne. Jó. Na, a következő lépés, tedd a terméket, ezt amúgy nem értem, hogy miért kéri, de annyi, hogy egy húst megfogunk és ledobjuk a padlóra, és már tovább is enged. Jó, ezzel amúgy is szükségünk lesz, mert ezt húst fogunk Nagyon csinálni. kultúrát, hogyha a padlóra dobjuk Így a van. terméket. Ez úgy működik, hogy ezt lerakjuk, E betűvel ugye megnyitjuk a dobozt,
kivesszük a húst, és ezekbe lehet tenni. Egyet elveszek. Tegyél ide egyet, Léci. Ja. Nekem is egyet. Tessék. Úgy, oda, és akkor ide bele lehet tenni. Most először nem nagy forgalomra kell számítani, de Akkor ez annyi elég lesz. szerintem annyi elég lesz egyenlőre. Viszont amit észrevettünk az, hogy előre gyártottunk le, tehát maradt ki hús. És úgy gondoltuk, hogy majd betesszük a hűtőbe, és az még milyen jó lesz holnapra. Na most nem. Tehát ami burger meg van bontva, de hát így, hogy látjátok, illetve a hús, ami ki van véve a dobozból, és nincs visszatéve a mélyhűtőbe, az el fog tűnni másnapra. Tehát nem a kölyál jön, nem ellenőrizgetnek, hanem egyszerűen el fog tűnni. Tehát mindig annyit kell elkészíteni, ami nagyon nehéz felmérni, hogy amennyi el is fog fogyni. Na most mi úgy oldottuk meg, hogy itt vannak ezek a papírok, ezeket kirakjuk, és ugye erre tesszük rá a burgernek az alját, értelemszerűen közé a húst, és utána a tetejét egyenlőre, de majd lesz ilyen okosságok, hogy majd ketchupot, mustát, illetve majonézzel is lehet majd turbózni. Úgy szoktuk, hogy csinálunk esetleg dupla hamburgert, mert azt is szoktak kérni. Mondjuk én most így 4-et gondoltam, szerintem nem elég ennyi, nem kell több. Ezekre kell rátenni a húst, ide is felkészülünk. Nekem minden alja van, jó, minden. Jó, és akkor neki kezdjük a hússütést. Ez automatikusan be van kapcsolva. Így ráhelyezzük, itt vannak a gyönyörű ilyen sistergő hang. Egy kicsit várni szoktam, mert akkor van idő megforgatni, mert ugye mind a két oldalát meg kell majd. Most át kell sütni. És akkor megfogjuk ezt a spatulát, mert csak ezzel tudjuk forgatni. Ez már meg is van, 100%. Nagy művészet, amúgy csak figyelni kell, mert ha nagyon átsütitek megég, akkor panaszkodni fognak a kedves vendégek. És Így van. minden bajuk lesz, nem eszik meg, nem lesz jó a népszerűségünk. Azt hiszem, úgy néztük, egy bizonyos százalékot elbír pluszba, de nem annyira túl sokat. És akkor mind a két oldalát. Jó, hogy ez már is van sütve. És akkor ide kirakjuk. Ja, az jó, hogy messziről is ki lehet dobni itt elfricskázzuk oda a helyre. Tehát nem kell közvetlen, hoppá, nem kell közvetlen oda menni. Új, az túlégett. Hát nem, 103%, úgyhogy azon így nincs gond. Na, akkor ez megvan. Továbbá azt szoktuk csinálni, hogy ide felpakoljuk, hogy előkészüljünk, felpakoljuk ide a buci aljára, betesszük a jó kis frissen sült húst. Oké. És akkor még csak kell hús, mert duplát is csinálni akarok. Hát vagy 4 duplát, úgyhogy még teszek fel húst akkor. Remélem el fog fogyni. Már a segéd ide is tett a következő húsadagot. Milyen segéd? Milyen segéd? A konyha fiú ide rakta már. Vagy kézi fiú? Kézi fiú. Ugye kézi lány, ő kézi fiú. Borzasztó komolyan. Segéd. Hát, Segédszakács. Ja, nincs nálam ez a segéd. spakula, hogy nehéz megfordítani. Spakula? Spatula. Spatula. Nem baj, Gyuri, Nem baj az, spakula, spatula, ugyan mindegy. Elnézik neked a nézők. Ele. És a kezdetben még nincsen alkalmazott, még ugye
Nekünk kell kiszolgálni minden cuccért, de majd később elérjük azt, hogy legyen alkalmazott, és akkor sokkal pörgősebb lesz, mert lesz ám itt mit csinálni bőven amúgy. Na jó, akkor ez egyenlőre megvan. Akkor ide még kéne tenni. Még ilyen hamburger pucit. Arra vigyázni kell, hogy mindig az alját kell tenni, mert volt már olyan, hogy nem az alját tettük, hanem a tetejét, aztán még egy tető került rá, és aztán a kedves vendég megmondta, hogy hát ez így nem nagyon megfelelő neki. Túl szezám magas. Úgyhogy le is ment itt a minősítésünk. De amúgy tök élet, hogy így a buci is így nagyon jól néz ki. Úgyhogy tegnap már játszottunk vele, gondolkoztam, hogy esetleg elmegyek hamburgert enni, mert nagyon megkívántam, de aztán végül is nem került rá sor. Na, úgyhogy ezt dupla húsosnak fogjuk megcsinálni. Jó, hát süssünk, szerintem ne süssünk hús egyenlőre. Nem kell. Már így is. Ahogy el van írva Mi van elírva? a magyarosítás itt, akkor ránézel húspogácsástára, az van írva, hogy kivétel a halomból. Ja, hát az lehet. Na, közben azt írja itt a tutorial rész, hogy készíts az első hamburgert, úgyhogy most ezt el kell készítsem. Amúgy tök egyszerű, mert ráteszed és ebetűvel becsomagolod és már el is készült. Na, meg kell nyitni az éttermet. Nyissuk meg az éttermet. Oda megyünk a neontáblához, rábökünk egyet és már nyitva is van. Onnantól kezdve itt a rendszer újraéled. Itt van, nincs rendelés, lazíts egy kicsit. Más sem csináltunk, eddig csak lazítottunk. Illetve vannak itt a szirupokat, a italautomata is majd későbbiekben lesz, mert azt is lehet majd csapolni, jégkockával adni. Ezeket ki szoktuk ide készíteni, mert ezek majd ki fognak köpni egy tiketet, majd mindjárt meg is láthatjátok, mert addig itt maradok. És akkor bejött ez a jó vágású munkás úriember, Hello. köszönt, és akkor ott a kettes asztalt kapta, és akkor ide rátesszük, így tudni fogja a személyzet, hogy hova kell tenni. Ugye ránézünk a monitorra, látjuk, hogy egy sima hamburgert kért, ez már el is készítettük. Jelenleg a személyzet a Gyurmi. Én vagyok a személyzet, meg én vagyok a minden, én vagyok. Oda megyek és örül neki, röhög, örül, hogy milyen finom, friss hamburgert kapott. Ja, hozzáteszem, 9 órakor van nyitás, és 21 órakor van zárás, viszont az jó, hogy ha bejössz, és még nem nyitott ki az éttermet, akkor nem számlál az idő. Tehát az előkészületeket mindent meg lehet tenni, árurendeléstől kezdve minden, és onnantól indul az óra, miest kinyitottunk, Kinyitva. tehát a táblára rányitottunk, rábögtünk. Rábökünk. Na, ő is kért, ő is egy sima hamburgert kért. Hát egyelőre ilyen sima hamburgereket fogunk csinálni, mert majd később lesz ketchup, meg lesznek ilyen jó kis extra dolgok. Meg üdítő, meg majd jön súlyburgonya, 16-os asztal, kedves egészségére. Hát ez is nagyon örül neki. Én is örülök. És addig lehet itt lazítani, addig nézni a monitort, hogy jön-e valaki. Lehet pihengetni. Mondjuk olyan sok idő nincs pihenésre. És várjuk a következő megrendelést. Hello. Na, a változóság kedvére egy újabb hamburger. Ketten vannak, egy hamburger. Jó étvágyat kívánok. Hát a másik csak nézze, hogy ezt Ja, csak igen, néha bejön, és az érdekes, hogy bejön egy ember, és leül, és hirtelen ketten vannak. Na, az úriember befejezte, megy a WC-be, ja, mert hogy WC-nk is van, itt a toalett. Most nem akarok kukucskálni utána, de megmutatom nektek, hogy itt van toalett is. Gyönyörű szépen csillog, Piszuár. villog, piszuár, minden, amit szeretnétek. Jó, hagyjuk az emberkénket érvényesülni itt a WC-be.
kaptunk borravalót, azt felvesszük, és akkor ezt el kell takarítani, ezt a tálcát. De hogy ez is az én dolgom. Amúgy jött új rendelés. Ja, jött új rendelés közben. Amúgy nem is hallottam, hogy pittyent. Na, új rendelés, egy dupla hamburger, nagyon helyes. Mm. 12-es, az itt van. Oh yeah! Jó étvágyat, urak. Ott is ketten vannak. Igen, itt is ketten vannak. Jött egy jó szituált úriember. Hello. Egy sima hamburgert kér. Jöjjenek, jöjjenek. Jó napot kívánok. Hello? Az simát kell. Egy sima hamburger. Azért ellenőrizzük. A 17 az itt van. Jó étvágyat, uram. Szépen megy fel a szintünk. Úgy látom, elégedettek a kedves vendégek. Azt mondja, 13 óra 24 és ma alig van hús, úgyhogy muszáj vagyok sütni húst. Úgyhogy a kollega addig Majd én csinálom akkor. majd rakja össze a hamburgert, ameddig sütöm a húst. Nehogy veszítsünk itt népszerűségi pontot. Sima hamburger. Aha. Az baj A mondjuk. duplából le tudsz venni egy húst. Ja. És akkor arra a tető. Nézd. Hármas. Ami az az érdekes, hogy nincsen zene amúgy a játék alatt. Nem mintha hiányozna ezek a zenék, amiket még alátesznek, de nincs rajta. Általában szoktak. Általában szoktak, igen. Aztán eldöntöd, hogy kikapcsolod-e vagy sem. Én kiszoktam. Amúgy én is Hallgatok kiszoktam. sajátot. Buci, buci, buci. Mondja, sima. Ugye sima, igen. Várjál, ez nem sült meg. No, hogy most. 16-os. Ott van. Nagyon örülnek itt a hamburgereknek. Helyes. Na, újra akciókész vagyok. Jó, jó. Egy duplát kell. Jó étvágyat kívánok. Köszönjük a borravalót, uram, egészségére.
Majd jöjjenek. Ez is dupla. Az igen, ezek most duplát kérnek. Ja, itt vagyok. Oké. Szintet léptünk. Amúgy azt nem tudom, azt meg kell nézni, hogy a dupláért gondolom többet fizetnek, nem? Mint a simáért. Meg kell nézni, most egy duplát adtál, nem? Most duplát adtam. Ezt kidobjuk. Ezt is kidobjuk. Ő egy simát kér. Kinek adtál duplát? Nem tudom, helyes asztal volt. A 4-es? Azt hiszem. A 4-estől 24. Az igen. 24 dollárt Azt igen. fizetett? Na, Aha. akkor egy sima hambi kész. Megint hús kell süssek sajnos. Jaj, tartom addig a frontot. Az milyen? Milyen? Az sima, Ahogy most- sima. Jaj. Csak úgy repítem a húst, csak úgy repítem. Nincs több hús benne. Lehet, hogy kell majd még egy doboz, amúgy mindjárt hozok még egy doboz. Megnézed, csinálod a húst? Aha. Mert kezd beindulni az élet, amúgy. Ó, közben jöttek. Jó, az Menjél. most tud válni. Ja. Csinálom. Ja. Jó, van, kész. Csak... Aha, dupla. Dupla. Az igen, ennyi duplát kér? Akkor viszont még mindig sütök húst, mert kevés lesz a hús. A másik is duplát kér? Nem, simát kért, a 11-es asztal simát. Jaj. Ez sima. Hogy örülnek, hogy valaki ide? Mindjárt megyek, uram. Jaj. Na. Oh. Butli. Jó, hát. 16-os. 16-os. Süssek még 20 szerinted?
Hány óra van? 19, nem kell, 19:41. Szerintem nem kell több. Nem kell. Bár az a baj, hogy ez oda vész, hogyha... Na mindegy. Hi there. Mit kér? Mindjárt. Simát viszont. Simát. Ez sokan jó étvágya. Itt van még egy tető pluszba, úgy látom. Vettem, csináltam olyan hamburgert tető nélkül. Ja, jó, mert nem jött meg, nem jön ki a matek. Nem. Simát kell. Jó étvágyat, uram. Még jó lenne, ha jönne még valaki, már szerintem nem fog jönni senki. Attól tartok. De még jön egy ember, aj de jó. Ez az utolsó. Ne duplát kérjen. Hát ne hát még ha duplát kér, azt még oda tudom adni. Sőt, duplát kérjen. És akkor az összes húst felhasználtuk. Hello. Na. Duplát kér. Nagyon jó. Nagyon jó. Ja, jó, ja. Jó étvágyat, uram. Bezáratunk? Hát várjál, még hogy menjenek ki. Meg az a baj, hogy kimegy az ember, hogyha rányomod a... Majd Ja. várjunk még. Még kimegy, majd utána. Ezeket a tálcákat addig ide pakolom. Már reggelre jó lesz így. Amúgy ide kéne alulra tenni, de reggel készülünk. Egy adagnyit raktam alulra. Jó. Na és akkor, hát ezeket is rendbe hagyjuk itt a dolgokat. Ez jó lesz reggelre. Amúgy itt vannak különböző segítségek, hogy hogy kell csinálni. Itt mutatja a krumplisütést, hogy kell feltölteni. Vagyis az nem is krumpli, hanem ez valami húspogácsa, és itt most jön a krumpli. Ilyen húspogácsát is lehet sütni. Nagyon jó. Ja. Úgyhogy vannak ilyen kis okosságok. Na, akkor már ennyi, ugye? Amúgy itt is mutatja, hogy a hússütés az hogy működik. Ugye, hogy mi is csináltuk. Felpakolja, megforgatja. Na, viszontlátásra további szép esett. Ja, új hal, de ő a tálcát viszi oda és úgy teszi. Aha, ő tálcával együtt pakolja. Úgy gyorsabb mondjuk. Na mindegy. Na, ezt viszont betesszük a hűtőbe, hát hogyha ez megmarad. Ezt megmentjük.
Az a baj, hogy a hús ezt nem lehet megmenteni már, ami ott van a tálcában, annak már annyi lesz. Vagy bezárok a hűtőbe, hát megfagysz. Nem tudom kinyitni belőle. Nagyon jó. Akkor büntetésből oda foglak bezárni. Na. Jó van, na, akkor szerintem már ennyi. Tökéletes, takarítani nem kell, mert rend van, esetleg benézek a WC-be, hogy nem elhagytak valamit maguk után. Esetleg gyengébb idegzetűek ne nézzenek ide, de úgy látom, hogy így rendben Free van. wifi. CCTV operation. Úgy látom, tiszta minden. Nagyon, hát milyen jó úgy vendégeink vannak. Kitakarítani maguk után. Jó, na akkor irány a kocsi, és akkor itt bezártunk. Az a lényeg, itt van vége a körnek, ha itt vagyunk az autónál mind a ketten. Ez a mi kocsink. Rákattintok, és akkor itt van a napvégi jelentés. 18 ügyfél volt, 18 elégedett ügyfél, nagyon jó, 100%-os cucc. Ugye azért vagyunk profitban, mínusz 43-73, mert ugye vásárolnunk kellett. Nap vége, na és akkor induljon az új nap. Most már én is csináljak egy adag húst. Te is süthetsz most már, igen, úgy kezdjünk. Aztán a következő körbe már ketchupot tudunk beletenni, majd azt is venni kell, de még egyelőre nem. Megmaradt a húspogácsás sálon a hús. Tényleg? Hol? Gyere. Gyere be a hűtőbe. De jó, Mert? na ezt nem tudtam. És be is tette, akkor ezt be fogjuk tenni. Én tettem be Te amúgy. tetted be? Na jó. Szuper, akkor azt hozhatod ki, Azon. és akkor sütünk. Lehet, hogyha tálcára rakjuk a húst és úgy be a hűtőbe, lehet, hogy az is jó, úgy jó. Lehet. Neked nem is Majd meg ki kell próbálni. Akkor ide egyet. Kipakoltam. Jó. Hozlak újat ki vele. Ez az utolsó, szóval rendelni kell. Jó, hát akkor még most rendelünk. Mert nincs Jó. jó. Addig akkor elkezdem. Ja, még szétnézek, ameddig a szalvétánk van. Buci van, végig csak hús kell akkor, mert más nem is nagyon tudunk rendelni. Egyenlőre. Hát ebből rendelünk vagy. Hát 5-5 legalább. És van annyi pénzünk. Na meg is várom a szállítmányt. És ilyen express mindjárt itt van. Itt is jön. Tök jó, mert alulról ki lehet venni, és nem esik le. Az ilyen furcsa dolgok vannak itt. Itt a fizika nem nagyon érvényesül ebben a játékban. Nem baj. Tényleg ez a tárcás amúgy működik. Aha, azt láttam ott a részen. Hát ott mindig találunk valami újat, azt hiszem más nincs bent. Nincs. Jó. Akkor vissza lehet menni. Hátsó ajtó becsuk, ez is becsuk. Hozza a húst akkor, vagy nem van hús, jó van.
Csak úgy serceg a hús. Hú, esküszöm, ezt befejezzük, ezt a streamet is elmegyek hamburgert enni. Tettem. Miért nem a tárcát fogod meg? Mit tudom én, már megszoktam én. Ja. Így is egy mozdulattal ki tudom rakni. Na. Azt mondja ki a szalvéta. Ez is csomagoló papír. Addig megnyitok. És rá. Ezek lesznek a dupla húsok. Simát csinálom. Jó napot, uram! Jó éjjel vagyok. Az a jó benne, hogy nem kell mosogatni például. Simát kér. A szalvétát rendelni kell. A csomagoló papírt. Vagy csomagoló papír. Szintlépés, jó étvágyat. Úgyhogy legközelebb már ketchupos is tudunk adni. Ketchuposat. Újabb kedves vendég. Hello. Sima. Simát. Jó étvágyat kívánok. Úgy nevetett, mintha azt mondaná, hogy milyen kicsi a hamburger, vagy nem tudom, olyan furcsán nevetett.
Pedig nem kis hamburger, ilyen óriás saragokat adunk. Hát igen. Az Exe Burgernél nagyon odafigyelünk a minőségre. Így van. Jó napot kívánok, uram! Elegánsan öltözött. Ez duplát teszik, biztos duplát. Nem, simát. Simán. Hát pedig ő belőle kinéztem, hogy egy duplát fog. Hát ha simát, akkor simát. Az is pénz. Nincs mit tenni, így van. Elfogadjuk, mert mi így Jó elfogadóak étvágyat vagyunk. kívánok, uram. Hogy örüljön. Még jöhetnének egy kicsit többen, mert van még hús. Hát igen. Most nem azért. Nem túl nagy a népszerűségünk még. Hát még, na majd. Majd fog ez változni. Reméljük, hogy pozitív irányba. Dupla hamburger. Dupla, na végre. Hoppá. A hölgyem egy dupla hamburgert kért. Ja, ez az alját tettem rá. Dupla hamburger, nagyon helyes. Kezdjük csokkolni, jó étvágyat kívánok. Mehet még a dupla is amúgy, egész nyugodtan. Sima. Legszélső oda. Szép napot kívánok, jó étvágyat. Viszont látásra, egészségére. A simát kell. Tizenegyes az itt van. Na, simát kér a hölgy. Simát. Kezdjük csokkolni, vagy vágyat. Örül neki, nagyon helyes. Van még hambi, úgyhogy még 14 óra van, fél 5, úgyhogy még, vagyis fél 3, fél 5. Ő egy törzsvásárlónk, ő mindig szokott jönni amúgy. Akkor munkás. Igen, ő egy törzsvásárló, a fehér hajt középen. Ő egy törzsvásárló. És nem láttam még dagadt embert ebbe a játékban. Hello. Ez a helyzet. Se. Simát kér. Simát. Szép napot, uram, jó étvágyat!
Simát kell. Megyek, repülök. Ah, Jó étvágyat. yeah! Milyen jó ízűn eszik a hölgy. És nem is csámcsog. Na, az pozitívum akkor. Ez rettentő pozitív. Ezt elkészítjük. Simát kell. Viszem is. Jó étvágyat. A dupla nem nagyon fagy. Nem. Na majd most. Hello. A simát kell. Simán. Jó étvágyat, uram. Ez aztán gyors étterem, mire le se ül, már ott van a kaja. Így van. Kell sütni meg szerinted hús? Hát szerintem nem, mert a duplából még leveszek egyet, és akkor még lesz 2 sima. Ja? Csak ezeket még, hát még van 3. Hát, Jönni fognak még akkor lehet, hogy bőven. még kell. Akkor sütök még húst. Akkor figyeld itt a dolgokat. Kér egy simát, addig azt megcsinálom. Jó. Ki kell próbálni, hogyha sültet berakjuk a hűtőbe, akkor ugyanúgy megmarad, de ha tálcán rakjuk be. Nem, szerintem nem fog. De meg lehet próbálni. Hello. Duplát kell. Azt mondja. Na, az ki. Ez milyen gyúr, ez sima? Az sima, igen. Hello. Simát kell, nagyon jó. Azt berakom. Jó van, elkészültek a husik.
Szerintem kell még sütni egy gyúrni. Most egy simát kérnek. Teszek ide egy 2 darab dupla húsost is azért. Ja, hogy van ott? Rakjuk át ide. Na. Hát még sütök akkor. Várjál, nem kell Már nem kell, szerintem. 20-25, már nem kell sütni. Hey. Sima. Viszont. Uram, ő miért nem eszik? Ön is ehetne. Az így van. Na, még egy ember. Esetleg. Még lesz egy, mert szokott Na, még. jó. Még 9 óra után is jön. Még lesz 2. Igen, és még 9 óra, és még mindig jön egy ember. Úgy szokott lenni. És még ezen kívül egy vendég lesz. Hello. Legalábbis remélem. Simát kér. Viszont. Még egy ember jön. Remélem legalábbis. Még ilyenkor beszokott esni egy ember. Rittig most nem fog. Hát most nem. Jó, hát akkor ennyi. Nem is járókerül. Takarítsunk. Jó, akkor ennyi volt. Én meg akkor megpróbálom azt a húst betenni a hűtőbe, amit mondtál. Jó. Tálcán. Vagyis hát, igen, ezt egyszer betesszük a hűtőbe. Igen, azt megmarad, az biztos. Vagy hogy tudom így a tálcát megfogni? Jobb klik. Ja. És akkor... Gyurmi? Igen? Ja. Ja, hogy te nem maradtál. Ne szórakozzál, már jön itt le. Milyen vicces vagy. Az a baj, ezekkel nem tudunk mit kezdeni, ezt már nem tudjuk összerakni. Ezek mennek a szemétbe. A húsfogácsák. Ja, azok is. A sült húspagácsa? Na ezt kéne még betenni, nézzük már Azt meg. nem lehet. Nem? Miért Nem is tudtam lerakni, nézd meg. Jó, és a sima... és a sima hűtőbe? De itt van sima hűtő. Ja, abba lehet, hogy Abba be bele lehet kell. tenni. Na akkor rakd be. Na nézzük. De hogy fogjuk ezt felmelegíteni? Vagy feltesszük majd a cuccra? De amelyet Lehet, hogy nem megmarad? kell felmelegíteni, De mert akkor rakjuk ezeket Nem a fog megmaradni. amúgy. húsfogácsákat is a hűtőbe. Á, hát tegyük. Hát, ha. De azok nem húspogácsák, nem Ja, bucik. sima fogácsák. Nem Jó, pogácsák, nem hanem baj. bucik. Ja, akkor bucik, te. Rakjuk vissza. Rakjunk rendet. Jó, Rendel el. jó van. Na. Na hát akkor már ennyi. Hát a hűtőt be kell zárni. Holnap már ketchuppal nyomhatjuk. Bezárunk. Várjál, még valaki hagyott itt pénzt, meg talán Jó, nagy ezt itt várok. hagyjuk. Hát azt szedd össze azért. Na, mehetünk.
burgolhatunk a Bellával. Na, 18 18 ügyfél, 18 vendég. elégedett, és megkaptuk a... Vehetünk Paradicsomot. ketchupot. Ketchupot. Ja. Jó, és ez a kör már arról szól, hogy ketchupot is tudunk találni. Akkor rendelni kell. Magyarul drágább lesz. Hát egyre drágább minden, igen. Na nézzük meg. Na, nézzük meg, mit kell rendelni. Aha, hát nem. Igen, Jó mondtam, van. hogy eltűnik. Na mindegy, de próbált meg. Jó, Azt mondja, akkor kell bekapcsoljuk a számítógépet. kell ketchup. Kell ketchup, meg kell csomagolópapír, mert az nincs. Hús Igen, az az van, nem ugye? fáj. Azt mondtuk. Nézem. Hús az van, igen. Jó, akkor kell ketchup, akkor veszünk egy 3-at, csomagolópapírból is. Veszünk 3-at, jó. Hát más nem kell. Ketchupot vettél? Vettem. Ezt majd fel kell tölteni. Meg is jött a szállítmány. Meg el kellek sütni. Egy szalvéta. Mert mindig csomagoló papír. Csomagolópapír. Amíg azt mondta, hogy most, hogy így mondod, hiányolom a szalvétát, de... Majd azt gondolom, az is, hogy nem tudom. Hát jó a szalvétának. Csomagolópapír, szalvéta, ahogy tetszik. Á, mindennek jó az. Ez mindennek jó. Bocsánat. Akkor tesszük a ketchupokat, és akkor azt fel is töltjük a tartályt majd, mert... És az a gáz, hogy megbontod, és ha nincs elhasználva, ez is eltűnik. Ezt már megfigyeltem. De jó megfigyelő vagy, jól. Itt figyelnek a dolgokra. Ah, Nem értem, mert hogyha a sima ütőbe berakom, akkor miért nem marad meg? hát, jó kérdés, nem tudom. Jó, elküldjük a kocsit útjára. Szevasz! Avasz, palasz. Na, felkészülünk a ketchupos mókára, ezt így feltöltjük. Azt mondja, ez kelleni fog ide. Ez meg kelleni fog majd ide. Így van benne egy kis ketchup. Na.
Na, ide 10 elő van készítve. Az jó. Várjál. Úgy. Úgy. Na, de akkor megnyitunk. Jó, még sütök egy kis húst, jó? Vagy gyere hátra, hogyha... Rendben. Hello? Na. Simát és 3-szor kell ráfingani. 1, 2, 3. Hello? Most. Egyből jönnek a ketchupra. Erre is 3-szor kell. Sima még. Sima, így van. 2, 3. Hoppá, szóval tegyem basszus. Le az asztalra gyúrni. Nem tudom letenni az asztalra a dolgot. Ó, odaig az összes gyúrni. Hát nem tudok mit csinálni. Hello? Nem volt elég készítve a cucc. Hát ezek kicsit túlsültek lesznek. Ez jó. Hát ez nem jó. 101-es az jó. 129-es az nem jó szerintem. Hoppá. Jó van az, majd látjuk. 129-es biztos nem jó. Nem mi? Nem. Akkor Én ilyen 109-108 körül már ki szoktam dobni inkább. ezt kidobom. A 121 sem jó akkor. Én már 110 környékén ki szoktam dobálgatni. Ő 134. Na, ez simát kell. Ez jó. Ez is jó. Hát, Vad. ez is jó. Oké. Na, mit? Csinálod? Ah. Most Most már itt megcsináltam. leszek már. Simát kér, ketchup nélkül. Hi there. Simát kérnek. Ketchup nélkül? Igen. Nem kell bele ketchup.
Szintlépés. Most már ital is lesz. Ital is lesz, meg alkalmazott is lesz. Kérnek Egy egy... ketchuppal viszont. Egy... Jó napot, uraim! Jó étvágyat! Már megint nem jön ki a matek, mert egy Tudom. tetővel több van megint. Ja, hogy? Az hogy lehet? Hello? Megint véletlenül tető nélkül. Egy Adtad duplát kérnek egyen. Nem adtam oda. Ja. Dupla egy ketchuppal. Amúgy kiírja a kasszánál, hogy mennyit fizetnek összesen. Igen? Azért. Igen. Szuper. Meg ott is mutatja amúgy azon a kijelzőn. Ha majd az Ja. lesz alkalmazott, akkor már meg tudjuk mutatni, hogy ha kész van, akkor kijelzi. 12-es az itt van. Szép napot, jó étvágyat kívánok. Fogadjunk neki. Tizennégy, 27. Hello? Egy simát. Nélkül. Ketchup. Ketchup nélkül. Én meg se tudnám menni ketchup nélkül. Igen. Ja, itt van. Kezdjük csókolnom. Jó étvágyat. Szoktál lenni? Persze, Hamburger? hamburger szoktam. Ja, ja. Még csak kell hús sütni. Kell. Majd ezután ezt kiviszem, és akkor sütök húst. Hi there. Na mit kér? Nem elment, vagy mi? Oda jött aztán? Azt hiszem el lehet küldeni. De ne küld el, miért küldöd el? Véletlenül küldtem el. Ha úgy lehet véletlenül elküldeni a kedves vásárlónkat? Rossz gombot nyomtam. Basszus. A franc se gondolt, hogy el lehet küldeni. Ragyjon meg. Hát ezért nincs Nem. nekünk bevételünk, mert te elküldözgeted a kedves vevőinket. Ez volt az első, akit elküldtem, na. Ja. Hát most. Duplát kér. Jó, azt csináld. Ja, jó. De már hozzákezdtem sütni. Van egy dupla. Na. Vagy. Simát kettővel. Simát. Simát kettő. Ha. Ezek a hangok. Jí.
Te. Beszalás. Hát örül. Örüljön. Hi there. Jövök. Kisasszony. 3-mal Azt mondja. kér egy hamburgert. Csinálom. Jó. Jó étvágyat. Egy duplát kér 3-mal. Viszont. Jó étvágyat, uram. Simát kér. Egy simát. Azt hiszem, azt szerintem többen jöttek amúgy. Aha. Viszont az üdítők meg az alkalmazott felvétel majd a második részbe lesz. Úgyhogy Jó. most lezárjuk majd lassan az első részt, a vége a napnak. Én is teljesen megéheztem. Egy simát 3-mal. Egyel, nem? Ja, egyel, bocsánat. Egyel. Jézusom. Hol a 11-es? Jó, ott van. Jó étvágyat. Gyertek még van. Bár olyan túl sok már nincs. Most süssek még szerinted? 2 hamburgerünk van. 2. 20 óra. Még kellene fog. Hi. Duplát kér. Ráadásul most így duplán. Süss, kezdj el sütni, én kiviszem. Jó, akkor csináld. Tehát még 2-3-at csinálja, az elég. 3 elég? Szerintem igen. Jó. 2-3. Akkor csináljunk 3-at. Hello? Simát kér, nagyon jó. Még nincs kész, mindjárt viszem. Ja, jó. Teszem oda a hús mindjárt.
Most többen voltak amúgy. Jó. Na. Elég lesz 2. Szerintem igen. Most jön 1. Egyet kér, simát. Ketchupot kér rá? Nem. Nem. Ez most készült, még friss. Kezit csókolom, jaj válogat. Ó, szintlépés, meg is van 6-os szint. Nagyon jók vagyunk. De az első próbálkozásból még nem voltunk 6-os szinten ilyenkor. Igen? Nem bizony, 5-ösen voltunk még csak. Ja. Most valamit ügyesebben csináltunk. Hát igen. Na még egy van. Jön még valaki szerinted? Nem. Nem jó. Jó, akkor elpakolunk, aztán kész vagyunk. Van egy husi, akkor ezt kidobom. Vissza a hűtőbe. Aztán... Na. Ja, nincs több jó. Ja, itt van még, ezt betesszük a hűtőbe szintén. Jó. Azért amúgy a kebab séfelnél egy picit bonyolultabb. Igen, bonyolultam. Hát de jó, de ez is bonyolult Mert ott lesz. recept is van. Oké, de ez is bonyolult lesz, mert beindul majd a krumplisütés, meg beindul majd ez a Ja. hús, van egy kis húspogácsa, másfajta, szerintem most sírke, akkor itt lesz az üdítők, azért ez nagyon összetett, sőt utána bejön a kávé. Hallod, Ja. ez nem lesz egyszerű ám, itt nagyon nagy pörgés lesz. Meg majd jön a drive-thru. Hát, de arról nem is beszél. Na hát akkor szerintem ennyi volt mára. Úgyhogy még egy összesítést nézzünk már a mai nappal, hogy állunk. Arra még kíváncsi vagyok. Azt mondja 19 ügyfél, 18 elégedett. Ugye egyet veszettünk, akit valószínűleg elküldtél. Úgyhogy egészen jó, mert 208,73 dollár volt a profitunk. Úgyhogy, és hogy itt vannak az új termékek, amik vannak, de hát van már poharunk, illetve van 1, 2, 3, 4, 5 féle szirup. Ebben van aztán minden, amit Ital, nem? ingere, ital, ja, hát ilyen szirupja, vagy mi ez, ital. Jó, hát nagyon szépen köszönjük a figyelmet, ennyi volt az első rész, szerintem nagyon-nagyon hamar jövünk a második résszel, mert mi is kíváncsiak vagyunk, hogy fog ez tovább menni. Ment egyet a játék, úgyhogy tartsatok akkor is velünk. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok! On my own, but I don't know why. You hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back.
you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to pull me back, 'cause I won't be there.